Sziasztok, szép jó reggelt mindenkinek! Újból megindultunk vargányázni, ez egy másik vargányázós helyem. Most tartok be az erdőbe. Hát egy ilyen földes úton, de hát elég vizes minden. Remélem, hogy nem akadok el. Elhoztam a két kutyámat is ott a csomagtartóba. Hát elsősorban vargányát szeretnék keresni, de ha találok közlábat, azt is elhozom. Mindenképp. Gévát jól lenne találni. Hát reméljük, hogy a szerdai eső az meghozta a gombákat. Nagyon reménykedem benne, most úgy látom, hogy senki nincs kint. Most fogok leparkolni. Kirakom a kutyákat is, fölveszem a csizbámat, és menjünk be az erdőbe. Hát úgy néz ki, hogy fenyőtinórút azt találtam. Így van. Egy darabot. Még egyet, ezek még nem öregek, ezek szépek. Nagyon szépek. Remélhetőleg vargányát is fogok találni. Ugye most érkeztünk meg az erdőben nemrég. A parkolókban nincs senki. Az erdőben meg emberrel nem találkoztam eddig. Hát jónak alakul szerintem. Galambgomba az van bőségesen. Kutyák azok most élvezik, hogy mi vannak az erdőben. Hát úgy néz ki, hogy fenyőtinórút azért sikerült már találni. Jó állapotban is van. Hát ezt elrakjuk most. Majd a aposnak odaadjuk. Egy nagyon szép részen vagyok. Mindenhol moha. Nagyon szerető a vargánya. Ilyen dombos, lejtős oldalon vagyok. Jött a rőzlábomba. Ez meg szép is. Gyönyörű. Ez még fix nem gilisztás. Vannak a pikkelyek rajta. Szép, meg fiatal. Újabb fenyőtinóró. Még jó lesz, nagyon szép. Egy szép őzlábgomba, még elég fiatal, zsenge. Nagyon szép. Szép. Ez jön velünk. Hát sikerült találni barna érdestinórút is, ha nem tévedek. Pedig az lesz. Hát ez is jön velünk, nagyon szép. Igen, az. Picit. Szerintem meg jó lesz, megnézzük, hogy nem a gilisztás. Ez még zsenge. Ezek jönnek velünk haza. Nagyon szép. Azt elfelejtettem mondani a szlovákban ezt a gombát. A barna érdestinórót úgy hívják, hogy kozák. A vargányát meg úgy hívják mifelénk, hogy dubak. Igazából csak ennyit akartam elmondani, kis érdekesség. Nagy az öröm, hogy néz ki, találtam vargányát. Ezt nézzétek, de szép. Ó, de szép. Láttunk ezen a részen egy kicsit pihenni. Láttam, hogy a kutyák kicsit fáradnak, a szomjasak, megitattam őket. Pár szót a gombászatról eddig. Hát sajnos úgy vettem észre, hogy nagy nyomás volt az erdőn. Amúgy jönnek a gombák, hogy én szerettem volna. Hát egy pár darab vargánya, meg tinórút találtam, és igazából ennyi. Remélhetőleg még fogok találni. Nem ennyivel zárok. Az erdőben nagyon jó idő van. Kutyák azok nagyon élvezik, úgy látom. Hát remélem még sikerült találnom gombát. Találtam megint egy kis zsenge őzlábat. Ennek majd örülök. Sajnos a gombák azok nem úgy jönnek, hogy én szeretném. Látom, elég friss zsenge. De biztos, hogy nem gilisztás. Ennek nagyon örülök. Remélem még ebből találok egy pár darabot. Akkor már rántva legalább lesz egy kis gomba. Na, ismét találtam egy kis fenyőtinórút. De az is öregecske, sajnos. Egyre többet találok öreget. Megérkeztem az erdőbe egy ilyen kis pihenőhez. Itt vagyunk jelenleg, Tribecs, Kovarca. Nagyon szép kis pihenő van itt. Itt vannak elágazások, van átmenni többfele is az erdőbe. Itt egy szép kis pad, normálisan meg van csinálva. Kis tuskóba egy kis asztalféleség. Nagyon szép. Kis kultúrát helyen vagyok. Hát sajnos a gombázás az nem az igazi most.
Sikerült találni pár darabot, de gyenge. Pár darab vargánya. Igazából. Őzláb, tinóruk, igazából ennyi. Még itt körbenézek ebbe a banti részbe, aztán indulunk haza. Még szebb fenyőtinórt találtam, remélem, hogy nem öreg. De sajnos már az is öregecske. Hát igen. Az a baj, már egyre többet találok ilyet az erdőben. Sajnos keveset esik. Ahhoz képest, hogy csütörtökön vagy szerdán azt hiszem esett az eső, elég gyenge. Sajnos nem az igazi, azt kell mondjam. Most indultam ki az erdőn, most indulok hazafele. Hát a mai gombászat eredménye, az pár darab tinóru, özlábgomba, egy darab vargánya, igazából annyi. Nagyon kéne az eső, ami nincs sajnos. Legalább kéne egy 2-3 napos eső, hogy legyen normálisan gomba. Addig szerintem ki sem fogok jönni gombázni, mert nem látom értelmét. De amint esni fog, biztos, hogy kimegyek. Hétvégén még megnézem a pöfeteges helyemet. Ha lesz pöfeteg, akkor mindenképp jelentkezek videóval. Addig is sziasztok mindenkinek, és köszönöm, ha megnéztétek ezt a videót és lájkoltátok. További sok sikert mindenkinek a gombászatba. Sziasztok!